Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát ahogy a ruházatomból talán sejthető, ebben a videóban nem motorozni fogunk, hanem egy picit szerelni, ugyanis most vagyunk a két szervíz időpont vagy intervallum között valahol félúton, és hát a videók, aki követ, az a videókból láthatja, hogy elég sokszor megyek én ilyen földutas, poros helyeken, és úgy vagyok vele, hogy én kicserélem a levegőszűrőt, abból baj biztos, hogy nem lehet. Úgyhogy ha érdekel, hogy ennél a motorkerékpárnál ez a levegőszűrő cseréje ez úgy van megoldva, akkor tartsál velem. Egyébként már most mondom, és előre szólok, hogy ez ugyanolyan lesz, mint a láncfeszítés, hogy még soha nem cseréltem ugye ennél a motorkerékpárnál levegőszűrőt, ez lesz nekem is az első, de hát elméletileg nem bonyolult. Na, csináljuk. Na és akkor elvileg ezt a menetirány szerinti bal oldalon itt a műanyag dekni alatt van. Egyébként érdekes, mert ez a része a motornak itt műanyag, de egyébként a sárvédő, meg úgy egyébként minden fémből van. Két oldalt van, ilyen műanyag dekni, ez műanyagból. Na, levesszük az ülést. Így. Ezt félre rakjuk, hát a kulcsot visszateszem a helyére, és akkor nézzük. Egyébként a másik oldalon, a jobb oldalon ugyanitt az akkumulátor van. Így. Na, itt van egy csavar, a többi az csak ilyen dugó. Hát ez is elég poros, mindegy, majd mikor összerakom, akkor fogom kipucolni. Így, na, érdekes itt még gyári állapot, látható, hogy össze ne vannak jelölve, nem tudom, ilyen kék alkoholos filccel a csavarok. Elvileg ez alatt lesz, de mondom, még soha nem szedtem szét. Azért jó ez a 4 csavar. Nem bízták a véletlenre. Egyébként folytatódni fog ez a Motoroz érdekes helyen című sorozat. Már meg is van egy rész. Ja. Így neki tudtok húzni. Na, hogy mutassam. Egyik fele ilyen, másik fele meg egy ilyen egy kicsit ilyen szivacs. Itt meg van egy durvább fémlapka. Egyébként nem lehet elrontani, hogy teszed bele, mert hogy van egy ilyen profil. Talán így látni. És akkor itt a légszűrőházon is van egy ilyen. Na. Hát ezt félre rakom ide. Na, közben a telefonon megnéztem, hogy mit lehet tudni erről a légszűrő olajról. Hát ez elvileg egy ilyen sűrűbb, ragadósabb valaminek kéne, hogy legyen, hogy ne tudjon egy helyre lefolyni ugye itt a szivacsról, illetve hát megkösse ezeket az apró, finom porszemcséket, és hát valamivel helyettesítenem kell, úgyhogy körülnéztem a garázsba. Nekem egyelőre most csak hát a legsűrűbb olaj, ami van, az egy ilyen hajtómű olaj, úgyhogy ezt töltöttem bele egy ilyen kis pumpás flakonba, és akkor majd most ezt fogom rásprézni az új légszűrő szivacsára így átmenetileg. Kész is vagyunk, én ugye ezt már kitöröltem, úgyhogy igazából csak így vissza kell tenni. Elvileg ugye ez az olaj azért kell, hogy megkösse a port, meg ilyesmi. Hoppá, nem gyűrjük úgy be szépen, meg csúnyán se. Így. Hát ez tulajdonképpen annyira azért nem volt bonyolult. Jöhet vissza a kupak, vagy ez a védő. Ja, ez így megy bele. Így. Na, hát a jelölés az biztos, hogy nem oda fog kijönni, mert hogy ahhoz a csavarokat is meg kellett volna jegyezni, hogy melyik hol volt, na de hát azt meg minek. Ezzel kész is volnánk. Majd még itt ezt is kitörlöm. Azt a deknit.
aztán mehet vissza így a helyére. Hát ezek a kábelek, ugye, amivel a kiegészítő fényszórót kötöttem be, úgyhogy ez nem gyári, nem gyárilag van így. Azt mondja, hogy ott is a helyére megy. Ja, nem volt a helyén. Jó, azt szépen bepattintottam. És akkor hát azt csak így húzom meg meghúzom a másikat is, hogy megnézem, hogy mennyi, mert annyira azért nem tépem meg, nehogy elpattanjon a műanyag. Csak úgy érzéssel. Mehet vissza az ülés. Na nézzünk rá erre itt a fénybe. Nem tudom, mennyire látszik, azért van benne gané, főleg itt látni a széleken. Ja. Ugye hát a port nem látjuk, mert ugye olajos. Az fogja meg, de talán itt látni, hogy a fénynél, hogy nézzük, hogy mennyire átitta a por az egészet. Meg hogyha megnézzük itt a szélét, én most nem tudom, hogy a GoPro mennyire látja, itt egészen fekete, ez a fele is. Érdekes módon itt ez az oldalán lehet látni, hogy kicsit barnás, és hogyha összehasonlítom a szélét, ugye itt ezzel a felület, vagy ezzel a felével, akkor itt látni nagyon, hogy teljesen más színű, meg ugye el vannak a pólusok ott tömődve. No, hát azért ez nem volt egy olyan bonyolult művelet, viszont azért ott motoszkál a fejembe, hogy mennyire tettem ezzel esetleg rosszat. Hogy nem ezt a nagyon tapadós, speciális légszűrő olajat tettem a szivacsra, hanem ilyen sűrűbb hajtóműolajat, amit találtam itt a garázsban. Esetleg, hogyha ezt valaki tudja, vagy valaki jobban vágja, mint én, hogy ez most ennél a végtelenül egyszerű motorkerékpárnál esetleg ebből lehet-e valamilyen probléma, akkor azt kérem, hogy írja meg kommentbe, és akkor végül is nem nagy dolog újból szétszedni, kicsit kinyomkodni a szivacsot, aztán ha úgy van, akkor veszek hozzá olyan olajat, és akkor átfújom azzal. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, hogyha valaki tud ezzel kapcsolatban tanácsot adni, akkor azt tényleg tisztelettel megköszönöm. Én most elbúcsúzom. Sziasztok!